Sziasztok, szépen süt a nap, és hiszitek vagy sem, ennek az az oka, hogy ez már a kicseknek a harmadik adása. A mai témánk pedig a dunavárosi gördeszkások helyzete. Mit gondolsz a dunavárosi gördeszkások jelenlegi helyzetéről? Elég rossz, annak a tényét tekintve, hogy egyetlen gördeszkapálya sincs, ami normális. Egy van, az is tiszta üvegszilány, szét van rombolva, elhordták az emberek az elemeket, mindenféle korlátokat, szóval körülbelül sehol nem tudunk gördeszkázni. Így az utcán gördeszkázgatunk, csak ennek meg az a következménye, hogy emberek haragszanak ránk, elküldenek, megalkotják rólunk a véleményeket. De hát ezzel mi nem tudunk mit csinálni. És mi a helyzet azzal a kis római pályával, ami régen használtatok? Régen jobb állapotban volt, aztán szétzúzták minden korlátot, minden vasat, minden elemet. Úgyhogy most annyi van belőle, hogy semennyi. Nagyon hiányzik a hely? Hát igazából a társaság hiányzik, mert régen jó volt oda kiárkálni. Szotyiztunk, cigiztünk, kiszogattunk, tudod.